Sokszor tapasztalom, hogy még mindig kételkedtek a diódalézeres kezeléssel kapcsolatban, éppen ezért most hoztam nektek egy kísérletet. Itt ez egy teljesen átlagos gumikesztyű, aminek az egyik oldalára berajzoltam ilyen kis pöttyöket, ezzel is imitáltam a szőrtűszőket. Nézzük meg, hogy mi történik a kezelés során. Hát, ez bizony hatásos, elérte a célját. És hogyha még esetleg mindig nem győztelek volna meg, akkor hoztam nektek egy ilyen gumikesztyűt, amire nem imitáltam a szőrtűszőket. Tehát ez egy teljesen átlagos gumikesztyű, amiben ugye nem található pigmentáció. Nézzük meg akkor ezzel. Valaki tudja a magyarázatot, hogy mi lehet az oka?